Szöcsát a korlomba még egy kocsi adja, ha ilyen minden nevetem mulató. Álmaink kékülök, ízülök, pálinkot kell állnom, Gyurcsát akarom felírni, nélkülök meghalom ki, pálinkot kell állnom, Álmaink kékülök, ízülök, pálinkot kell állnom, Gyurcsát akarom felírni, nélkülök meghalom ki, pálinkot kell állnom, ami 8. osztályunk, de meg az osztályfőnök. Nagyon-nagyon jók voltatok, annyira jók voltak, hogy mivel 8. osztályok, hogy mutatkozzanak már, hogy hát ráismerjük. Esetleg, ha a következő 4 évben ilyeneket tesznek látni, ők azok. Itt van ez a gyönyörű szép virágszal, szívem csükke, vele. Szabolcsistok. Szabolcsistok. Bájok. Egyszerűen bájok. Felmúlt, gyönyörű szép kislányunk, nagyon szép. Magdórika. Sigoldal. Egy kicsit enervál, már lehet benne. Hát hát Petike, én nem tudom, hogy mit életértéket akarok. Gyönyörűen elvezet, tényleg. Én nem tudom, divattervező tervez de ott a helyed a deszkákon valahol. Mert Dávidkák te is nagyon ügyes, és szép színű vagy. Egyet Dániel munkás embernek költözött, jó dolgozó ember, és sokat iszik. Hol áll?
Azt hiszem, nagyon jól hallok, ez a kis bögyös Ola Orbán azért szomszédos. Most valami. Na tessék, ezt a tegepizkarékkel lőjük. Karmai újra, alkoholik! Ő már nevébe fölvett a harmadik tagnak, hogy alkoholista, nagyon jó tetszett. Ő még kezdő. És az osztályfőnök, helyben ide halad a szép hajat magát, Bodorné Pál Erzsébet. Azt szokták mondani, hogy az erőset az a gyengére, hát akkor most ki volt az erőset? Gratulálok nektek, még érdemlitek a szokit. Ügyesek volt.